elénk tár egy csodálatos nagy képet. Egy olyan képet tár elénk, amiben minden Jézusra mutat. Milyen jó lenne, ha mi magunk is megfesthetnénk így saját életünk képét, hogy minden, amit teszünk, gondolunk, érzünk, Jézusra mutat. Márk pontosan ezt teszi, és erre szeretné irányítani a figyelmünket, hogy van lehetőségünk nekünk is a változásra, van lehetőségünk nekünk is Isten országába bekerülni, majd pedig mindazt, amit Jézus elért az életünkben, továbbadni másoknak is az életünkkel. Igen, egy csodálatos kép tárul elénk, ha majd elkezdjük olvasni otthon a Márk evangéliumát. A ma olvasott szakaszban viszont Márk elénk adja Jézus szolgálatának a lényegét. Mit jelent részleteiben az, hogy Jézus meghirdeti, hogy elközelített az idő, betelt az idő, elközelített már az Isten országa? Térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Mit foglal magában Jézusnak a küldetése? Hogyan cselekedte meg Jézus azt, amit János evangélista jóval később így foglal össze? Azért jelent meg az Isten fia, hogy az ördög munkáit lerontsa. Az ördög, a kísértő, a sátán, a bűn, mennyiféleképpen tudjuk nevezni, mindannyiunkban ott van. Bennünk és körülöttünk van. És az Úr Jézus Krisztus azért jelent meg ebbe a világba, hogy az ördög munkáját megsemmisítse. Bennünk. Ehhez a lélek által kapjuk a segítséget, hogy ez megvalósuljon. Ezen kérdéseknek az ad jelentőséget számunkra, hogy Isten népének és gyermekeinek a küldetése, hogy ugyanazt az Isten országát hirdessék, képviseljék, amit Jézus hirdetett itt 2000 évvel ezelőtt. Kedves testvérem, kedves gyerekek, az Isten minket is egy megbízó levéllel ajándékozott meg keresztelésünk alkalmával. Konfirmációs fogadalomtételünk alkalmával. Ott van a levél a kezünkben, a szívünkben belevésve, és semmi más nem kér tőlünk, csak azt, hirdessük Jézus Krisztusnak a szavait. Cselekedjük az ő tetteit. Járjunk szerte a világba, és akárhol is vagyunk, templomban, munkahelyen, bárhol, kirándulásban, a boltban, amikor vásárolunk, mindenhol Istennek az országát hirdessük.